Sziasztok! A mai napi podcast epizódunkban arról lesz szó, hogy mi okozza az elakadást, hogyha valaki már elindult egy önismereti úton, és ezt én néhány pontban szeretném nektek most érthetően összefoglalni, hogy én mit tapasztaltam. A tapasztalataim egyrészt saját magamon alapulnak, tehát az én utam során mik voltak azok az elakadások, amivel én szembesültem, és mik azok, amiket pedig a klienseimnél tapasztaltam, tehát amiket már külső szemlélőként vettem észre. Az egyik, ami talán egy ilyen indító probléma lehet, az az, hogy egész egyszerűen nem ismerjük föl azt, hogy elakadtunk. Ezért nem kell igazából szemrehányást tenni magunknak, hanem ismerni kell az elménknek azokat a funkcióit, amik néha ellenünk fordulnak. Mégpedig az a funkcióit, hogy az elménk az töröl, torzít és általánosít. Ez egy védelmi funkció, ami ma már nem feltétlenül úgy működik, ahogy annak működnie kellene. Mit is jelent ez? Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag azt gondoljuk, hogy ahogy mi élünk, és ahogy mi a mindennapjainkban éljük az életünket, és hogy töltjük az időnket a családunkkal, a barátainkkal, ahogy haladunk előre a karrierünkben, azt érezzük, hogy valami nem oké, de azt gondoljuk, hogy ez így van rendben, és ez így normális. Miért gondoljuk ezt? Nagyon sokszor azért, mert egyszerűen ezt a mintát hozzuk. Tehát én például úgy nőttem föl, hogy mind a két szülőm, tehát anyukám is és apukám is úgy élték le az életüket, hogy ők soha életükben nem élvezték a munkájukat. Tehát nekik a munka az egy szenvedés volt, és egy szükséges rossz volt. És én ezt láttam kicsi gyerekként, és én ezt láttam gyakorlatilag az egész gyermeki életemben, hogy szenvednek, és jaj, már menni kell dolgozni. Most nekem rengeteget kellett azon dolgozzak, hogy egyáltalán az én fejemben az lehetőségként felmerüljön, hogy van olyan, hogy én a munkámat, ami a megélhetésemet biztosítja, azt én élvezem és szeretem. Ugyanis én erre semmilyen mintát nem láttam a családomban. De simán elképzelhető az, hogy te egész egyszerűen azt gondolod, hogy ahogy te most élsz, az így normális. És érdemes ezen elgondolkodni. Tehát, hogyha a mindennapjaid azok nem jó érzésben, nem kellemes érzésekben, és nem jó hangulatban telnek, hanem rossz érzésekkel, frusztrációval, szorongással vagyunk tele, akkor el kell azon gondolkodni, hogy biztos, hogy jól van-e ez így. Ugyanis nem elképzelhetetlen, hogy az egész mögött csak egy olyan hitrendszer áll, amit mi gyerekként felébrítettünk magunknak, hogy hát ez így normális, és ez így van rendben. A másik olyan dolog, hogy amikor már észrevesszük, hogy valami talán nem oké, de magát a konkrét problémát nem vagyunk képesek felismerni és meglátni. Ez abból is adódhat, hogy egész egyszerűen nem ismerjük el magának a problémának a létezését. És itt van egy ilyen divatos, spirituális körökben nagyon divatos kifejezés, hogy hát ez nem az enyém. Hozom generációsan, családállítás során, kiderült, hogy nem tudom, nagyapám háborús traumái miatt vagyok én szorongó, és akkor úgy, ez nem az enyém. Hát van ezzel kapcsolatban egy rossz hírem. Ha a te életedben jelent meg, akkor sajnos ez a tiéd. Azt mondhatod, hogy nem tőlem ered maga a probléma. Ez simán benne van a pakliban, hogy nem tőled ered. De az, hogy nem a tiéd, ha nálad jelent meg, és a te életedre hatással van, akkor a rossz hírem az, hogy de a tiéd, és ha nem foglalkozunk vele, a szőnyeg alá söpörjük, akkor ezeknek a problémáknak van egy nagyon rossz tulajdonságuk. Ha elnyomjuk őket, nem ugyanakkorák maradnak, hanem lent a mélyben folyamatosan nőnek, és egyszer csak, mint egy lufi, felrobbannak, és ránk borítják azokat a dolgokat, amivel korábban nem néztünk szembe. Úgyhogy amit én esetleg tudok neked tanácsolni, az az, hogy vizsgáld meg saját magadban azt, hogy milyen olyan elakadásod lehet, amit így elutasítasz. Mert általában, amitől a legjobban félünk, általában az, amit a leginkább megtagadunk, na pont ott lesz a megoldás. Van még egy fontos dolog, mégpedig az, hogy ha már elkezdünk dolgozni egy adott problémán, elkezdünk dolgozni az életünk egy területén,
Beugrunk a könyvesboltba, megvesszük a kapcsolatos pszichológiai, vagy akármilyen önsegítő, vagy spirituális irodalmat, könyveket, bármit, és elkezdjük bújni őket, és rengetegszer előfordult, és ez velem is így volt, én rengeteg ilyen könyvet elolvastam, sőt olvasok a mai napig, és nagyon sokszor előfordult az, hogy olvasom, hogy például a generációs minták hogyan hatnak az életünkre, és elolvasom, és azt mondom, de igaza van, és tényleg így van, és ez mekkora szuper, és ez tényleg így van az én életemben is, és azt gondolom, hogy ez a felismerés, ez már megoldást is jelentett. És ez az egónknak, az elménknek egy újabb trükkje, hogy az információba bugyolálja azt, hogy valójában a megoldás maga az még nem született meg. Az információ az, hogy megtaláljuk azt, hogy hogyan is tudunk, hogy rálássunk egy problémára, és hogyan is tudjuk azt megoldani, az nagyon-nagyon fontos. Az egy nagyon fontos első lépés, de csak az első lépés. A megoldáshoz rengetegszer kell olyan módszerekhez folyamodnunk, amiket nagyon sokszor nem tudunk egyedül megoldani. Én is dolgozok együtt coachsal, nem is egyel, nekem is vannak mentoraim, nem is egy, és én olyan büszke vagyok arra, hogy képes lettem az idők során arra a furcsa tulajdonságra, ami korábban számomra elképzelhetetlen volt, de most büszkén vállalom, hogy merek segítséget kérni. Amikor úgy érzem, hogy egy olyan problémával szembesülök, amit egész egyszerűen nem látok át, mert tudjátok, az elme töröl, torzít és általánosít. Ha nem látok rá, akkor nem félek attól, hogy valamelyik mentoromtól segítséget kérjek. És ez a negyedik pont, hogy azért akadunk el, mert egyszerűen nem tudjuk a megoldást. Tehát nem érthetünk mindenhez, még azok a segítő szakemberek, akiknek ez a szakmájuk, és rengeteg kurzust, rengeteg tanfolyamot, rengeteg különböző oktatási rendszerben különböző szakképesítéseket megszereznek, és rengeteg mindennel foglalkoznak, még ők sem tudják mindenre a megoldást. Nem véletlen, hogy még a segítő szakemberek, még a pszichológusok is, vagy akár a coachok is specializálódnak nagyon sokszor bizonyos szakterületekre. Az én szakterületem például az egyik, amire igazán próbálom magam most specializálni, az a traumaoldás. Azaz, hogy amikor észrevesszük azt, hogy bizonyos múltban történt események, vagy akár a szüleinkkel történt események befolyásolják az életünket, akkor ezeket hogyan tudjuk egyszer és mindenkorra megoldani és feloldani. Úgyhogy nagyon remélem, hogy segítettem, és el tudsz gondolkodni azokon a dolgokon, hogy ha nálad van valamilyen elakadás, akkor hogyan tudod ezt semlegesíteni, és ha csak egy leckét jegyzel meg ebből az egészből, akkor talán az legyen az, nem kell félni, segítséget kérni. Hajrá!